íme a rajtsorrend. 20 Celsius fok volt a levegő hőmérséklete, és 28 az aszfalté. Íme a további rajtsorrend. Aztán hátul van a 18. helyen Matejovszki, Ponti, Tim Coronel a 15-ről indul. Az első versenyt Matejovszki és Ponti adta fel. Nem volt szerencséje Markinnak és Tim Coronelnek sem. Mielisznek a 8. helyről kéne indulnia. Hát, ami azt illeti, idén Valenciában megnyerte az első futamot, aztán a másodikon pórul járt. Portóban a második verseny nyerte meg, tehát messze menő következtetés nem lehet levonni abból, hogy mit jelent egy győzelem Norbi esetében. Először is nagy dolog, 10 pontot jelent persze, de inkább arra gondolok, hogy vajon mit jelent az, hogy Mihalis aztán 8. helyről rajtol, vagy legalábbis rajtolna, ugyanis Mihalis nem 8-ként, hanem itt van hátul, 20-ként az utolsó előtti helyről a második futamon. Nem sokára körbeérnek és elindulhat a futam. Hogyha annyival gyorsabb Mihalis Norbi, mint az előző versenyen volt, akkor a többieknél, akkor nyilván ez a verseny az előzésekről szól. Az ő részéről állórajt következik, az valamivel jobb a magyarnak, mint a repülő. Ez pedig már az utolsó kanyar. Valenciában kiváló hétvégéje volt az Engő Motorsportnak. Az első futamot Mihalis nyerte, a másodikat Larini. Hasonló eredményre most is van kilátás. Az imént valami butaságot mondtam, elnézésüket kérem, ott van Mihalis Norbi a 8. helyen. Zöld zászló, piros lámpa. És rajt nagyon rosszul jön Larini, szinte lehúzódik a többiek elől, nehogy neki menjenek. Niogré van ott mellette, Pedala mellett is elmegy Niogré. És Clary is nagyon agresszíven jön, csak össze ne érjen Larinivel. Larini a 3., de aztán megpördül. És szerencsére nem találja el senki. Nagyon rosszul jött el az olasz. Ó, Mihalis Norbi a pálya szélén. Hasonlóan rossz tehát az Európa Kupa rajtja Norbinak, mint a VB-s volt. Clary a füvön előzi meg Niogrét. És át is vesz a vezetést, aztán Niogré és Pedala találkozik. Ez szép munka volt. Niogré a pálya szélén. Rendesen kifocizták egymást a versenyzők. Larini tartja fel a többieket. Clary pedig meglóg mindenkitől. Óriási a tumultus, 3-an egymás mellett. Bárt fordul. Itt volt egy pillanatra a képen Diego Pujo, aki ott maradt az élmezőnyben. Clary, tehát az első, Nordström jön mögötte, aztán Pujo, Pedala, Bárt,
Welch, Ibrán és Navarro az első 8. Clary előnye tetemes, 3,1 másodperc. Nagyon nagy szerencséje volt, hogy ő nem ütközött senkivel. Gyakorlatilag ajtóablak a helyzet. Mindenki távol van tőle, úgyhogy könnyedén nyerheti ezt a versenyt. Larini a 11. helyre csúszott vissza. Nordström tartja fel a többieket, Puhó jön mögötte. Aztán Pedala, Bart és Welch. Nordström jóval lassabb, mint a többiek. Puhó is nagyon közel van hozzá, Pedala is. Szeretnének már szabadulni Nordströmtől. Puhó támadja Nordströmöt, és ott hátrébb jön Bart. Még egyszer Clary, nagyon hátul, az 5. helyen volt, és egyszer csak meghúzódik Niogré mögött. Könnyedén elfordul, Larinire húz rá egy picit, Larini megcsúszik, megpördül, nem tud már befordulni. És nagyon nagy szerencsé van, hogy a többiek résen voltak, és nem lökték őt ki. Tim Coronel. Nincs a 8-ban. Nordström pedig tartja továbbra is Puhót. Egy előzési kísérlet, Jean-Marie Clary, és hátrébb Niogré kerül a pálya szélére, ez volt a verseny elején, és emiatt tudott annyira meglépni a többiektől. Clary, most már Nordström van mögötte, nincsen változás egyébként, Bart is csak keresi a helyét, na talán most Pedala indít, és Pedala, eltalálja egy picit Puhót. Hogy maradt a pályán Puhó? Azt a mindenit. Pedala autója meg is sérült. Nordström megcsinálta a fesztivált, összehozta a versenyzőket. Itt Daniel Welch. Sikerült megelőznie Bartot. Clary előnye 4,8 másodperc, tetemes. Ibrán Petrikov Navarrót megelőzte. Egy pálya elhagyás. Mihalis már a 12. Itt van Mihalis Norbi. Aldo Ponti. Két autó között. És nincs nyugalom hátul sem. Matejovszki agresszíven töri magát előre, hámozza át magát a többieken. Clary, Nordström és Diego Puhó a sorrend. Mögöttük Pedala. Féltávnál Clary továbbra is jócskán vezet a többiek előtt, viszont itt van egy kék autó, amelyben Mihalis Norbi ül. Mihalis tehát felküzdötte magát, nem is az élmezőnybe, de a középmezőny elejére. Coronel a 7., Petrikov a 8. van, tehát változás. Clary, Nordström, Pedala sorrend, Puhó hátra csúszott, Welch a 4. és Puhó csak az 5., Bart pedig a 6.
Sajnos nem úgy sikerült Andrea Larininek ez a verseny, ahogy sikerülhetett volna. Mihályis jóval gyorsabb ezeknél az autóknál. Nem is vár sokat a magyar Matejovszki mellett. Ők már egyszer összekoccantak. Most is összeért a két autó. Jaj, Velch! De jó eredmény lett volna ez. És nagy szerencsé, hogy nem lett nagyobb baj az ütközésből. Velch és Puho. És ez azt jelenti, hogy Diego Puho nem szerez pontot ezen a versenyen. Mihályis pedig, mint látjuk, remekül jön előre. Ott van mögötte Larini is, a csapattárs. Egy elég nagy fékezés. Pedala. Freddy Nordström mellett ment el. Larry győzelmét semmi sem veszélyezteti. Szinte kizárt, hogy egy kör legyen az előnye, tehát ez nem volt jó kiírás. Jean-Marie Clary. És kicsit nyugtatni kell a két versenyzőt. Puho nagyon ideges. Még egyszer, Velch és Puho. Puho pont nélkül marad, Mihályis egy picit szélesen fordult ebben a kanyarban. Sokkal gyorsabb a riválisoknál. Nagyot kellett fékeznie. Oleg Petrikov van előtte, tehát már pontokért megy a küzdelem. Ez nagyon jó lehetőség. Mihályis átveheti a vezetést 2 hétvégével a vége előtt a bajnokságban. Szeptember 9-én lesz Oschersleben, szeptember 20-án Monza. Még 4 versenyen indulnak. És jó lenne tényleg, hogyha előnyel várna az utolsó 2 fordulót Mihályis. De Freddy Bart. Hoppá! Egyszer csak lelassult, egyik pillanatról a másikra Nordström. Bartnak komoly lélek jelenlétre volt szüksége, hogy neki menjen. Andrea Larinit támadják többen is, Mihályis pedig meglóg tőlük. 9 kört tettek meg eddig. Larini szépen védte a helyét. Mihályis már az 5. Matejovszki és Petrikov, Andrea Larini fordul szélesen, Petrikov is. Na. Megy a pofozkodás. Ibrán és Navarro. Ibrán kívülről megy el, és sikerül befordulnia. Még egyszer. Navarro, Ibrán nem vacakol, rögtön ráhúzza az autóját. Ha ez marad a vége, akkor már átveszi a vezetést a bajnokságban Mihályis. Pedala, ő pedig Jean-Marie Clary, a nem túl fiatal francia versenyző. A saját csapatában megy, elmúlt már 40 esztendős. 20 éve versenyez egyébként. Pedala fékez nagyot, mögötte Bart. Egy másodpercen belül a két autó.
Freddy Bart próbál közelebb férkőzni valahogy Pedalához. Négy körrel a vége előtt Mielis az 5. 2 pont a hátránya a tabellán, hogyha bejön 5-nek, akkor 2 pont lesz az előnye. Jean-Marie Claret versenyzett Citroën AX-el, Saxóval, francia bajnokságban, Peugeot 206-ossal. A 11. kör, Claret előnye óriási. Most jönnek csak a többiek, Mielis hozza magával Larinit. Pedala, Bart, Coronel, Mihelis, Larini, Matejovski és Petrikov a sorrend. Tim Coronelnek az előző versenye nem volt szerencséje, és így igazából a bajnokságban sincs. Ő úgy jutott Brunói lehetőséghez a Sunrednél, hogy egyetlen futamot sem nyert. Harmadik, illetve negyedik volt. Mihelis mutatják nekünk, nagyon érzi a rendező, hogy ezzel a fiúval érdemes megismerkedni, mert a bajnoki csatározásban is jó helyen áll, valamint az első futamot ő nyerte. Claret, nem kell izgulnia. Larini nem valószínű, hogy támadja Miheliszt. Inkább védi Matejovskitól. Hopp, itt valami füst van. Vagy legalábbis por. Nézzük csak. De egy lassuló autó a képen. Tim Coronel az. Tim Coronel valamit elronthatott, vagy az autója mondta fel a szolgálatot. Mihelis a 4. Tim Coronel tehát lelassult. Egyszer csak Pedala. Mögötte Freddy Bart. 2-3 körrel a vége előtt egymásra találtak. Ott vánszorog Tim Coronel. Defekt. Ezt a képet már láttam. Az első futamon is hasonló helyzetben került Tim Coronel. Itt még Puhóék autója, autói látható. Ibrán, elég mozgalmas versenye van neki is. Mögött a Navarro. Aztán következik csak Anton Markin. Mieliszék elmennek Tim Coronel mellett. Ez 5 pontot jelent Norbinak. És nincs ott Matejovski. Matejovski is eltűnik. Felgyorsulnak az események a végén. Claret, Pedala, Bart, Mielis, Larini. És nem jön a 6. helyen Matejovski. Ki a 6? Petrikov. A 7., 8. Ibrán és Navarro. De hol van Matejovski vajon? Tehát, hogy ő is defektet kapott, hogy valami technikai hiba történt vele. Ez nem Matejovski lesz. Új.
Nem rossz, hogy Mihály Norbi átveszi a Seat Leon Európa kupában a vezetést Puhótól, sőt, főleg egy ilyen hétvégén. Bárt! Freddy Bárt, és ezzel Mihális a harmadik. Ó, lehet, hogy a pedalával vívott csatája eddig tartott. Összekoccantak, vagy valamit elkapkodott, elszúrt Freddy Bárt. Mihály Norbi a harmadik. Hát ez óriási teljesítmény. Remélhetőleg most már bejön Mihály, az utolsó körben vagyunk. Túrakocsi VB-ben is bemutatkozott, nem akár, hogy így még közelebb kerül a címhez. Hát nem akarom elkiabálni, mert sok van még hátra, de tényleg nagyon jó az esélye Mihálynek, hogy győzzön. Hát ez már a vége. A minden itt Bárt orral beleállt a falba. És itt az utolsó körben tényleg felgyorsulnak az események, röpködnek az autók, itt Petrikov. Aztán jön mindenki, Mihály pedig dobogón. Idén ez lehet az első hétvégéje, amikor mind a két futamon a dobogóra áll fel. És ha nyer Clary, akkor ő kapja lehetőséget a WTCC-ben, a Túrautó világbajnokságban. Szeptember 6-án. Navarro és Ibrán nem nyugodtak meg. Nem bírták ki. Végén még egymásnak feszültek, és mit törődik ezzel Jean-Marie Clary? Természetesen semmit, megnyeri a versenyt. Jó előnnyel. Matajovszki jön mögötte körhátrányban. Nem igen derült ki számomra, hogy mi történt a cseh versenyzővel. Itt a második, Massimiliano Pedala. És a harmadik valóban Mihály Norbi. 4 ponttal megelőzi a bajnokságban Diego Puhót. Na és még Markin kaphat egy nagy löketet a végén. Nem vacakolnak a fiúk, nézzék meg! Navarro és Aldo Ponti a célegyenesben. Azt a mindenit, így néz ki Navarro autója, nem szép látvány. Ledarált a falat, hát nagyon remélem, hogy nincs baja. A túraautózás azt hiszem mindig tartogat az utolsó pillanatig is óriási dolgokat. Markin mögötte Navarro. Egyszerűen kiviszik egymást Aldo Pontival. Azért nagyon nagyot kapott ez az autó, mind a kettő persze. Húha, pont vezető ülésnél csapódott bele Navarro Pontiba. Már a rajtrácson vannak. Ott a kockázászló. Eszemen nagy ütközés. Navarro és Ponti. Igen, hát Navarro már azért Ibránnal is megcsinálta maga kis táncát. És a végén aztán a forróvérű spanyol az olasszal összeütközött. Nem semmi. Ibrán. És a végén Navarro találkozott Pontival. Minden lerepült, minden autóról. Takarítani kell a pályát. De nézzük a végeredményt. Clary, Pedala, Mihály, Larini, Markin, Nordström, Niogré és Petrikov a végeredmény. Mihály Norbi harmadikra 16 pontot szerzett ezzel a hétvégén. És ez azt jelenti, hogy 46 ponttal átvesz a vezetést a bajnokságban.
Diego Puho a második, 42-vel és 40 pontos Massimiliano Pedala. Pedala is szívósan tartja magát. Nem szabad megfeledkezni az olaszról. De 4 versennyel a vég előtt 4 ponttal vezet Norbi Puho előtt. Navarro autója nem szép látvány. Igazi roncs. Meghúzza Navarro a falat. Megy utána Ibrán. Itt van még egyszer. Tim Coronel is elvisz néhány alkatrészt. Ibrán megint lemegy a pályáról. És aztán jön a befutó. Rajtrácson van már Navarro, mikor elkezdi kifelé tolni Pontit. Ponti természetesen benne akar maradni a pályán. Szépen kiküldték egymást a pályáról, megforgatja Navarrot, Ponti, nagyon nagy ez az ütközés. Itt van Ponti. Mutatja, hogy jól van, integet. És ez pedig Navarro romhalmaza. Hosszú szünet következik, akárcsak a Túrautó világbajnokságban, itt sincs verseny augusztusban, úgyhogy másfél hónapig mindenképpen Michaelis Norbert vezeti a Seat Leon Európa kupát, 4 ponttal Puho előtt és 6 ponttal Pedala előtt. Brands Hatch Michaelis hétvégéje volt, remélhetőleg még nagyobb sikereket is elér pályafutása során, hiszen nagyon nagy tehetség, és a Túrautó világbajnokságban is bizonyított már. Szeptemberben következik a folytatás. Viszontlátásra, viszonthallásra, Vörös Csabát hallották.